Melyik fiatal rockzenész nem álmodozik arról, hogy egyszer Liverpoolban, a Beatles városában lép színpadra? A debreceni Gonzó együttesnek megadatott ez a lehetőség. Nem is akárhogy. Európa egyik legnevesebb könnyűzenei gáláin képviselhették Magyarországot. A következő összeállításban a zenészek mesélnek élményeikről, eredményeikről és a további terveikről. Azokat Zoltán, basszusgitár. Horváth Róbert, dobok. Stumpf Árpád, ének, gitár. Csatlós Pál, billentyű. Sziasztok, mi vagyunk a Gonzó zenekar! És a sorból nem hiányozhat Varga András sem, a másik énekes. Ő egyébként jelenleg a szomszédos Romániában dolgozik. Ők öten képviselték hazánkat Európa egyik legnívósabb zenei díjkiosztóján, a Beatles szülővárosában, Liverpoolban. Na de ne szaladjunk ennyire előre, ismerkedjünk meg a srácokkal kicsit közelebbről. Robi a dobok mögött 12 évesen kezdett el a zenével foglalkozni, 15 évesen pedig már komoly tervei voltak a dobolással. Másfél éve került a Gonzóba, de egy másik együttesbe is szerepet vállal, civilben pedig tanul. Most fogok végezni Debrecenben történészként, ha minden jól megy. Emellett pedig két zenekarom is van, tehát a Gonzó mellett még foglalkozom egy másik bandával is, a Nyíregyházi Lincolnnal. A basszusgitár húrjait Zoli koptatja. Robihoz hasonlóan ő is tínédzser volt, amikor a zene szerelmesévé vált. A csapatba 6 éve került be. 17 éves lettem, volt otthon egy ilyen nagyon-nagyon fura állapotban lévő akusztikus gitárom. Darabokban volt persze, már akkor is. És egyszer csak fogtam, és most én gitározni fogok. És így is lett. A zene az ő életében is a levegő után a legfontosabb dolog a világon. A legjobb dolog. Ez tölti ki igazából az egész szabadidőmet, és bármikor, bármilyen körülmények között képes vagyok lekötni magam azzal, akár csak hallgatom a zenét, és közben nem szól semmi. Ami pedig a zenekarban elfoglalt szerepét illeti, nos, azt hiszem, ezt mondja el inkább ő. Amikor nem hiányzik egy nagyon rossz vicc, akkor az biztos, hogy az én számból hangzik el. Árpi ezzel szemben a zenekar lelke. Ő a csapat énekese, aki egyébként angol tanárként dolgozik. Az első formációban, ez a 2002 környékén volt. Az első formációban azért volt egy viszonylag komoly siker ennek a zenekarnak. Amit Diga Zsoltnak, illetve az általa rendezett Tesó című játékfilmnek köszönhetnek. A film zenéjét ugyanis a Gonzó készítette. Árpi mellett volt még valaki, aki alapító tagja volt az együttesnek, méghozzá Pali, aki a csapat közül a legtisztábban emlékszik az együttes névválasztására. Én konkrétan emlékszem arra, hogy volt egy ilyen este, amikor Árpi felhívott, hogy írjunk össze mindenki fejenként ilyen 20 zenekar nevet, és akkor majd másnap, mikor összerakjuk ezeket a cetléket, akkor kiválasztunk egyet, ami mindenki szerint jó. Na most összeírtunk, én konkrétan nem írtam egyet se, Árpi összeírt 20-at. Most végignéztük, egyik se tetszett, és akkor mondtuk, hogy jó, akkor várjunk még vele egy kis ideig. És én arra emlékszem, hogy a zenekarnak egy nagyon jó közeli barátja, a Lovas Balázs, ő felhívott minket, hogy mi lenne, ha Gonzó lenne a nevünk, mert hogy ez a Hunter C. Thompsonnak az újságírási stílusát jelképez, és a többi, és azt mondtuk, hogy hát jó, legyünk Gonzó. Pali, amikor éppen nem a billentyűket üti, reklámokat készít és zenéket írt. És ha már a zenénél járunk, nos, a csapat zenei stílusát igen nehéz behatárolni. Táncos, britpopos, powerpopos, könnyű zenét. Amikor színpadon vagyunk, tombol a rock and roll, de olyan fajta, amire pont ráillenek a swingnek a lépései. Mindenhonnan kivesszük az ízeket, és akkor egy hatalmas nagy leveses fazékba bedobálunk mindent, ami az agyunkban van, meg ugye mindenki különböző fajta zenéket hallgat, és ez ilyenkor nagyon jól kijön, hogy másképp áll hozzá mindenki. Teljesen más történet születik az egészből. Ebből a bizonyos fazékból és ízekből születnek meg a dalok, amiket Árpi ír. A dalok egy része az egy ilyen fantáziajáték, vagy mit tudom én, az én képzeletem szüleménye. Van egy főhős, aki mondjuk azt, hogy én vagyok, de hát nyilván nem feltétlenül én vagyok, hanem az én mit tudom én, a képzeletem búgyoraiban ott meglévő, mit tudom én, meseszerű figura, akivel történnek mindenféle vicces dolgok.
Az egyik ilyen számhoz, a Peeping Tomhoz készült a Gonzo első és eddig egyetlen videóklipje, amit a srácok egy nap alatt készítettek el egy budapesti stúdióban. A rendező a már korábban említett Viga Zsolt volt. Ez ilyen erotikus incselkedésről szól, tehát ez a webkamerás szexről szól. Van egy srác, aki az interneten nézett az oldalakat, és hát itt ilyen a saját fantáziája csapdájába kerül, és onnan tud kiszabadulni. Mindegy, szóval ebben van egy lány, meg vagyunk mi, akik így valahogy így nézik egymást laptopon, interneten, nem tudom min keresztül, és ez egy ilyen érdekes képi megoldásokkal, vágásokkal van ez így kifejezve. Ezzel a klippel szálltak versenybe Európa egyik legnevesebb zenei csatornájának magyar tehetségkutatóján, ahol a magyar zenei élet nívós együtteseit utasították maguk mögé. Zsagár, Unbending Trees, Irie Mafia, tehát ilyen zenekarok mellett mi voltunk az 5. zenekar, aki esélyes volt erre a Local Hero címre. Na most vártunk, ugye, hogy az 5 közül kikerül ki győztesnek. Aztán megcsörrent a telefon, amely egy álmot váltott valóra. Árpi felhívott egyik este, hogy hát nem fogom elhinni, meg üljek le, vagy nem is tudom már, hogy volt pontosan, de az biztos, hogy aznap nagyon durván megünnepeltük az örömhírt. Egyáltalán nem számítottunk erre a győzelemre. Sokkal inkább csak vártuk az eredményt, és vártuk azt, hogy nem jön össze, és akkor összejött. Több száz kilométerre Magyarországtól Liverpoolban járunk. Abban a városban, ahol 1963-ban egy legenda született, a Beatles legendája. Néhány felvétel a taxiból, majd pedig a szállásról, ahol Pali vezet minket körbe. Ezek a felvételek pedig már abban az óriási arénában készültek, ahol a díjkiosztó ünnepség zajlott, és ahol a srácok a közönség előtt is előadhatták egyik dalukat. Egy kicsit úgy éreztük magunkat, mint Alice Csodaországban. Aztán a fellépés után jöhet a jól megérdemelt sörözés. És irány haza. A jövő pedig úgy tűnik, ki van kövezve számukra. Megmutathatták magukat nem csak itthon, hanem egész Európában. Most már rajtuk múlik, valóra váltják-e álmaikat. Most nem Rolls-Royce-okról és Ferrari-król álmodozom, hanem egyszerűen csak arról, hogy egy olyan egzisztenciát tudjon ez teremteni, és olyan mennyiségű koncertet, hogy megérje az embernek az életét rááldozni, hogy mellette ne kelljen más munkát vállalni, hanem csak azzal foglalkozom, amit szeret. Ami ilyen nagy álmom tényleg az, hogy Európában megismerjék a zenénket, és az, hogy mondjuk Magyarországon több ezer emberrel tudjunk játszani, nehogy Isten egy fesztiválon, vagy bármilyen fellépés alkalmával. Ennyi fért